Tudjátok, mi a baj az ismerkedéssel 2026-ban? Hogy elfelejtettük, hogyan kell csinálni. A Tinder, a Bumble, a Facebook dating egy húspiacot csinált a kapcsolódásból, kép, leírás, jobbra vagy balra. És a végén egy algoritmus dönti el, hogy kivel találkozhatsz. Közben pedig ott a lehetőség, hogy az utcán, az edzőteremben vagy egy kávézóban is megszólítsunk valakit. Élőben. Ahol van szemkontaktus, mosoly, valódi reakció. Én nemrég randira hívtam egy csajt a gyógytornáról, bár visszautasított, de hosszú idő után ez volt az első őszinte emberi kapcsolódásom. Le kell szögezzem, egyik félnek sem könnyű. A nőknek a social media egy elérhetetlen szépségideáltól naponta, a filterezett képekkel és a tökéletesnek tűnő Insta életekkel. Ezért azt érzik, hogy sosincsenek elég jó formában. Mi férfiak pedig azt érezzük, hogy ha nincsenek millióink vagy sportkocsink, akkor már le is írtak minket. Mindkét oldal önértékelése a békasegge alatt van. Miközben mindannyian egy dolgot szeretnénk. Találni valakit. Véleményem szerint az volna a megoldás, ha többször próbálnánk meg élőben kapcsolódni. Legközelebb próbálj meg élőben megszólítani valakit. A legrosszabb, ami történhet, hogy nemet mond, de legalább valódi lesz. Neked mi volt az utolsó személyes ismerkedési élményed? Írd le kommentben.